Game. Nem emlékszem, hogy az arcom itt jó helyen lesz, mindjárt elköltözök innen, hogyha rossz helyen vagyok. Szóval a Hogwarts Legacy-t ott hagytuk abba, hogy megcsináltuk az egyik tanárnak a requestjét, és ezen kívül... Még is, hogy hol tartunk. Ez mindegy is, már nem fontos, azt mondja quest. Igen, a professzornak most jön a Diffindo varázslatok a megtanulása. Azt mondja map, azt mondja ez? Nem az igen, nem Hogsmeade, Hogwarts kell, és professzor Mutyinak a vacka. Írni. Jó. Oceancraftot én is ott hagytam abba, hogy grindolni kellett a reput. Megmondom őszintén, én úgy érzem, hogy kiadszottam mindent. Igen, az arcom itt nincsen jó helyen. Innen el fogunk költözni ide. Nem tudom, hogy itt jó helyen vagyunk-e, már nem emlékszem rá, hogy itt hol vagyunk jó helyen. Jó. Szóval, mióta nem találkoztunk a játékban, azóta farmoltam egy picit, nem olyan sokat, de rengeteget farmoltam, hogy egy csomó mindennel meg vagyok benne, meg egy csomó mindennel nem vagyunk meg benne. De senkit ne zavarjon. Nem figyeltem, hogy az mi volt, ott nem baj. Have you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Diffindo. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Very good. It seems you have a grasp on Diffindo. I would encourage you once again to practice here in the classroom, for your sake and that of everyone else. Megtanuljuk a Diffindót, mit tudom, hol vegyük be ide. Diffindo, it's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. Incendio! Jó. Akkor a következő quest, amink van, az az, hogy találkozzunk Sebastiánnal, a rákkal. Mindjárt meg is menedzseljük. What are you up to now? Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. There's a secret passage just here. Repair. It's well disguised.
How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He Okay. never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Hogy verjem szét a helyedet. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. Kéten. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could Az reverse it. emberiséget. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one. Hát jó, csak ezt nem igazán mondja el az ending. No love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. Egyáltalán nem értek egyet azzal, hogy... Na mindegy. Nem baj, forbidden spellek. Abracadabra, ez nem ez. I can teach it to you safely here. Szuper. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Vagy Zorro. You're getting it. Ready to actually try it out? Persze, hogy ne. Stick to the task. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think nice work. How's it feel? It's a tad hot. That's it. I think I've got it. Well done. Szuper. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne, Ominous and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Hogy nem? Én Just nem. let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Solomon milyen jó név. You'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way,
What was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Elméletileg nem lehet. It's all a bit convoluted. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of this secret undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see... Látjuk a kéket. Hardly anyone else can. Fig and I think that És Ranrock has nagyon látjuk a found a way to kéket. harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. Gabriel. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? Igen, hogyne. I don't know. Ha úgy szétrobbantom az embereket, geci. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Egyetlen valakinek fogom még elmondani. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Oké. Lucio! Ines, miért kiabálsz a cseten? Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Actually, Sebastian brought me there, but he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Trust me, Ominous. I won't say a word. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please. I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Milyen kis mérges vagy? Sebastian is going to get an earful about this. Milyen kis mérges vagy? Nyáááá! Oké. Ó, kaptunk új levelet. See me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Hogyne, az összes gyümölcsöt összeszedtem. Nagyon remélem, hogy itt van és nem rossz helyre futok. Nem jó helyre megyünk. Nem meg mindig fölfelé. Nem. I would like to teach you Wingardium Leviosa. Jaj, ne! Levitate objects from Jaj, ne! Megkaptuk a Wingardium Leviosa questet is. Venomous. Miért? You've completed a few prerequisite tasks.
tasks, do see me after class. De ez nincsen mendrékem. Nem akarok a mendrékkel. Hol van a bolt? A Hogsmeade. Azt hiszem te árulod a hülye mendrékizét. Pillanat. Megyünk mendréket venni, és keresnünk egy adag enemit, azt hozzájuk kell vágnom a sikító babát, meg rájuk kell adnom a köpködő növényt. Yay! Any more cozy than Hogsmeade? Arra. Ott van a... Ő fog nekünk adni mendréket. Miért kell ezt a hülye mendrékes izét csinálnom? Adjál nekem egy mendréket, pöcs. Nem tudsz mendréket. Akkor a gombás néni árul mendréket? Gombás néni? Pillanat, nem ez kell nekem, hanem... Venomous izénk van. Mendrékünk nincs. Jó. Megnézzük, hogy tudunk-e mendréket venni. Azt hiszem tudunk mendréket venni. Leviosa! Igen, tudom. Nem Leviosa, hanem Leviosa. Hú, Gabriel, ezt konkrétan... Örülök, hogy itt vagy. Remélem jól telik a heted. Látom, kipihent vagy. Szuper. Jó, kell nekem egy kombot, amit ott fogunk találni magunknak, hogy World Map kell nekünk, és ahol biztos sokan vagytok. Igen, még ezt is be se jártam, nem foglalkozunk ezzel. Az erdő kell nekem, mégpedig a pók részek. Ott egy rész. Jó. Ugye, mit kell csináljak? Acquire, use, akármi. Jó, azt mondja... Átváltunk erre. Megyünk, pókot keresünk. Pókok, szűkek, pókok. Hol van a sok pók itt a... Sellala. Hallottam valahol őket, ott vannak bent. Jön jó? Hogy mikor be? Azt felé jöttem. Menjünk vissza. Igen. Jó. Ő. Nagyon jó. Szuper volt. Most pedig meg tudjuk tanulni a Wingardium Leviosa-t. Ja, nem tudok menni meg kobbalba vagyok. Fúj! Jaj, ne egy hülye matriark! Super. 8 legs is simply too many. Oké. Most már hazamehetek végre? Majd megtanuljam a Wingardium Leviosa-t.
nem is ezt akarom most csinálni pillanat. Hanem a tech questet kell nekem. Tech quest. Map. Leviosa. Jó, megkapjuk a lebegtetés spelt, amúgy említett tudunk lebegtetni így is. Nem tudom miért leszünk, hogy megkapjuk a Wingardium Leviosa-t, de biztos. És jó lesz. Ja igen, during daytime, oké. Mivel is advanced-olom a time-ot? Professor, what made you want to teach herbology? How lovely of you to ask. I've always had an affinity for greenery, so this situation was a bit of a dream come Szereted a zöldet. After graduating, Értem. I was thrilled to be asked to step in for my old herbology professor. He'd had a slight accident, you see. Oh dear. A shame for him, but it worked out well for you. Well, he never Igen, cared. azt hiszem 100 éve vagyunk a Potter sztori előtt. They could sense it. Tehát a 90-es évek elején vagyunk, ha jól emlékszem, de már olyan régen volt, hogy játszottunk vele, de azt hiszem ott arrafelé vagyunk. Szóval nem nagyon ott itt azt, tehát nem, hogy jelenben játszolunk. The little beast gouged the professor's eyes quite fiercely, but terrifying, I'd imagine. Likely for the professor, too. And that's when you took over as the herbology professor? Well, not quite. After 3 weeks at St. Mungo's, my predecessor regained a tiny bit of his eyesight. He insisted on returning to the greenhouse. Within a week, he claims by accident, kicked a Chinese chomping cabbage, so it was back to St. Mungo's for him. Zseniális. What a string of bad luck. Well, Tessék, Gabriel jobban tudja. for him, but I dare say I felt a bit more sympathy for the cabbage. Upon his discharge from the hospital, his indifference to plants had turned to utter disdain. He lost what little patience he had left with a particularly temperamental venomous tentacula and, well, his resulting leave of absence continues to this day. I'm glad everything worked out as it did. And Amúgy, tehát imádom ezt. Van egy professzor, aki önövéket dolgozik, megpróbálja kicsinálni őt, majd mind a hármat fölbassza. Lovely speaking with you. Have a wonderful day. Oh, and remember, be kind to your Wigan trees. I am very kind, Taka. Valahogy lehet időt tekerni. Ja. Nem reggel van? Nice to see you, my young friend. Mindig este van? Most már reggel van? Most már reggel van, jó. Az aztán a növény, le kell pisilni, ezt jobban van egyből. Chomping cabbage. How wonderful to see you again. Gyere, hagyma, vagy fokhagyma. Assignments, Professor. Pleased Mizu. to hear it. Professor Weasley will be too. Azt I tuti. was sure to let her know how well you're coming along.
Én is pont így érzem. Az erdőben járok is sikítoztatni növényeket ellenfelekre. Ilyen jó vagyok. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand. Tudom, hús és pöcc. Emlékszem rá. When executed correctly, Hús és, ott van, hús és pöcc. Úristen, szörnyű. Amit elrontok az az ő gyorsítja. Geffrey elmentek, ők egyáltalán nem voltak ebben benne. Well done! Feel free to practice Wingardium Leviosa here in the greenhouse. It's out for Wingardium Leviosa, pure and natural. Szuper. Oké. Akkor meg vagyunk a Wingardium Leviosa-val is. Mehetünk a professzorhoz. Mivel 10-es szintű a küldetés és mi 30-as vagyunk, ezért úgy érzem, hogy tökéletesen jól fog ez működni. Mindjárt fölteleportálok professzor Fignek a utcához. Hát adok neki egy esélyt. Hát nem. Tehát, hogy semmi köze nincsen hozzá, amennyire én értettem meg a történetet. Tehát még a sztoriban megismert professzoros, itt a Dumbledore sincsen még itt. I was hoping to see you. Tudom. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Eldritch Miért lett fekete szemem? Valami történt a szememben, minden foglalkozok vele. His great niece. Yes, she used to be an Aura. Well, she took me to Azkaban to meet Anne Thisbe. You went to Azkaban? Quite an experience. But you see, Anne knew Richard Jackdaw before he died, so I had to find his ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Okay, The room is called the Map Chamber, by the way. And the portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. A textúra rendesen működne, mindegy. To think it was beneath us all this time. Professzor, a könyvet elkérhetném, dolgom lenne, le kéne tennem egy pódiumra. Vagy le kéne vinnem, vagy valami. A pódiumra kellett tenni, jól emlékeztem. This looks promising. Aha.
Biztos. Nem tudom, mi történik. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Gondolom előkerül mindjárt az egyikük. Ja. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? Nem. I also see why you refer to this room as the map chamber. Miért kellett mi? Come this far tells me that you possess extraordinary magical ability. Biztos. The potential and power of which will unlock 500 embert megöltem már eddig. worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Ja. You and your friend Charles spoke of the port key and Így of van. trials you'd created for one who could see traces of Igen. ancient magic. Eddig megvan. Charles is another of the keepers. A designation we gave ourselves centuries ago. Mindig látta az ősi mágiát. We have been bound to keep hidden. Mondom, ezért csak itt a képen a többiek, nem csak az ő próbájukat. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey. Nem, amúgy ez várható volt, hogy ez semmi nem volt, ez a tutoriál volt. That you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. Mit? You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. Aha. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. In the light of your considerable skill and all you have already accomplished, Minden egyet elfelejtjük, és tessék, itt van halálvarázs. find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Szuper. Shall we have a look? Hogyne, professzor Fig. Amúgy mi lenne, ha a térképen nem sétálunk ki, hanem föntről néznénk? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Igen. Igen, láttam. Kimész Hogwartsba, és ott van tőled jobbra. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Persze. Mesélj a toronyról. Know that tower. Mi a túró van a toronyban? Not much. Remélem pénz és hírnév. I've passed it dozens of times. It's Nem not tudja. guaranteed. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. Jaj, ne! I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. Innen azt hiszem tudok teleportálni. Azt hiszem.
to learn the knockback jigs flipendo. Professzor! Miért most akarunk flipendót tanulni, hogy egyelek meg? Ahogy ne szerint mi ez? Grow and harvest fluxweed, acquire all three combat plants and use. Megint szereznem kell egy kibaszott égvert mendréket. Jaj, professzor, hagyd már abba! Az a mendrék, az egy haszontalan takony. Mendréket kell szereznem, mert azon nincs. Sőt, még chomping cabbage-em sincsen. Ó, hogy a jó ég áldja meg. Kéne nekem a szoba. Talán onnan kapok chomping cabbage-et. Ilyen baromságokat. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Persze. Done that? Come and see me. Már most azonnal csinálom meg. Két professzor is hozzánk magad, hogy maraságot. Jó, nem tudok mendréket ültetni, de... Mendréket szereztem. Yay! Random potionok. Random növények. Jó. Még moonstone. Rágya. Szuper. Nem tudok amúgy több mindent építeni, itt már nem az 5 forintért. Potion. Miért tudunk nagy potion station-t letenni? Jó. Menjünk ide lefelé. Többet nem tudok rakni, mi? Igen. Növénytartó. Még azokból tudunk többet lerakni, király. Ez a large, ugye? Igen. A különbség között. Meg... között. Ez egy 2-es. Szuper. Oda. 2. Nagyon jó. Én az egész hely, mint az ebbe a szaharát, de mindig nem érdekel. Azt mondja, medium pot. 3-as megint. Egy. 2. Tegyünk le még egy smolt. Nem szimplát, hanem egy szuper. Komposztálóból max van, a vágóból max van meg. Ebből is megvan, mint szuper. Azt mondja. Mi van itt? Chinese jump. Mi a large plant? Fluxweed-et. Rakok ide is egy fluxweed-et. Szuper. Mondja, egy mendrék. Még egy mendrék. Egy harmadik mendrék. Király. Igen. És itt megrakunk egy. Szuper. Rakjuk ezeket a baromságokat. Megnő a chomping cabbage-en, meg fog zavarodni.
Szuper. Szóval... Évresz, mire ez el fog készülni. Jó, amíg ezek a marságok elkészülnek, megnézem, hogy a másik professzor mit akar tőlünk quest szinten. Meg tudjunk menni. Azt mondja, mi van? Acquire all combat plants, super, mi ez? Pop balloon over Hogwarts Station, pop balloon around the Quidditch izé. Jó, nagyon jó, ezt meg tudjuk csinálni eléggé könnyen, ezzel nem lesz problémánk. Viszonylag egyszerű lesz. Ugye itt csak a seprünkkel kell pár dolgot kipukkantgatni, azzal meg leszünk. Van benne, hát itt farmod a cuccot, a pénztől a hírnevet. Azt mondja, hogy az elsőnek, azt mondja, nem hogy a word map kell? Fuck. Jó, word map, tudok majd közelbe ugrani? Ja, oda. Okay. Igen, van. Mendréköz. Nem. Seems a pleasant enough little place. What style? Hittem, ide lent lesz, de nem. Revelio. Az utolsó Luffy. Igen, Szarakon van egy bázis, ugye nem akarok nagyon spoilerezni, de van egy szoba, amit föl tudsz használni cuccok termelésére, meg gyártására, hogy ugye ne kelljen tulajdonképpen venned mindent a boldogból, azaz a boltokból, amivel ki tudod kerülni a vásárlások egy nagyobb részét. Revelio. Nem mintha a pénzzel bármi problémád lenne. Brilliant. Meg tudom a flippendót. Majd flippelni. Yay! How did you get on with those tasks? Revelio.
Madam Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Ja. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process. Teljesen hallod, vele alszok. Mármint, igen. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. Biztos, hogy nem. Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Ja, nem, most a fogyasztást tanuljuk meg. Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the world. Okay. There you go. Catching them quickly. Confringo. As you control spell freezes enemies in their track. Szupi. Okay. Meg vagyunk azzal, a növények még nőnek, tehát egyenlőre a flip and out, azzal nem fogunk foglalkozni, majd megkapjuk következőnek. Elmegyünk, megcsináljuk a questet a toronyban, ami elméletileg nem kéne messze legyen tőlünk. De messze van tőlünk, van csak ez melyik torony. Nem az, ami itt van a közelben. Micsoda! Én meg azt hittem, hogy ez a közelben lévő torony, aztán helyett meg a távolban lévő torony az na fene. Nem gond? Oda is tudunk teleportálni, mindenhol tudunk teleportálni. Na jó, az mindenhol nem, még a 3 helyet nem néztem meg, de az nem baj. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Örülök neki. Ja, hogy nincsen reggel. Chinese chomping kell biztoség. I believe you are ready to learn Arresto Momentum, the slowing charm. It allows you to freeze objects or people in Mi a quest hozzá? Mi ez? complete a few tasks and then come and see me. Komolyan? Nem baj. Oda is tudok menni. Komolyan egyből mindenki spelleket akar tanítani. Megkaptuk a main questet, hogy oké, haladjuk a sztorival. Hallod? Nem tudom, hallottál erről a rettetesen fontos spellről. Na, ezt most tanuljad meg. There we go. Aki úgy dobálja rád a spelleket, mint húzványnál. Hát figyelj, alapvetően mivel a játékban egy csomó mindent úgy nyitsz meg, hogyha spelleket kapsz, ezért értem, hogy miért szólja így a spelleket, csak mondhatjuk azt, hogy én megharcoltam már azzal, hogy nincsenek spelljeim. Mert ugye a szokásos módszeremet követve megláttam, hogy valamerre van egy main quest, és azt leignoráltam a fenébe. És úgy voltam vele, hogy semmi gond, én itt föl fogok fedezni. A játék nem kultiválta azt, hogy én föl akartam fedezni. Hogy a jó ég áldjon meg. Úgy gyorsan megyek. Szuper. Meg vagyunk a csodálatos tével. Következő spellel. Azt mondja Hogwarts map. Odakintre és odakintre. Jó.
Hát, ugye még például az, amivel lesz, hogy ugye az alahomóra, ami az ajtónyitásra van, az például nincsen meg, és egy csomó minden lakattal van lezárva az egész játékban, szóval pályán. Annak örülnék, azt megkapnánk, meg a Flippendo is kell amúgy izéhez, mi a fenéhez, Merlin Trialhöz, meg egy-két dologhoz, szóval, ja. Wisdom is a golden snitch, as they say, and you're proving a skilled seeker in that regard. Volt kémkamera azokon a balonokon? Nem volt. A charm, incidentally, created to stop quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match. Most az a menő. Nice, deliberate movements. Nem, ezek nem olyan balonok voltak, ezek fölrobbantó balonok voltak, ezek ilyen speciálisak. Arresto! Tessék. Értem. Very good. That's it. Szuper. Akkor most már mindenki békés, hogy elmegyek a marhaságomat megcsinálni? Köszönöm. World map. Ide. Irány. Megvan az arrestónk, megvan a mindenünk, megvan. Nagyon jók vagyunk. Most lecseréljük ezt vissza a fogyasztásra. Fogyasztásra. Jó, professzor! We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Semmi gond! Megyek szídveljük őket. But we've no idea what's in the tower. Én szétterek mindenkit. Ha engedj oda, megölöm őket. They're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Én megölöm őket. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Quickly now. Petrificus Iseus. Stay hidden and cast to találsz. Well done. Hello? How nice. Afraid to fight. Oh, must be something here. Ramrock says. Egyet szétszedünk. Még egyet szétszedünk. Add ide, kapd el. Jó. Aha. Semmi érdekes nincsen. Oda kéne bemenjek, csak azt mondja, lenne zárva.
Incendio. Revelio. Hogyan kell itt investigálnom? A professzor egy kis segítséget kaphatnék, hogy mit investigálok, mert kezdem egy picit elveszteni a fonalat, hogy mit kéne csináljak. Okay, senki nincs, még itt megöltünk. Ott van nagyon fontos levél, mi az? Look for anything to with name. If we can find special place. Hát meg gondolom, ezek az... I will draw blood. You won't last long. Let's get this over with. There you are. Rather unwise coming back this way. Expelliarmus. Do you think this is funny? That's embarrassing, isn't it? How on earth could they have known about this place? Hát gondolom a goblinok, mivel ők sem egy ősi faj, rendelkeznek valamennyi tudással erről a helyről. Hogy fogod kinyitni az ajtót? Oda bent van egy ilyen, mi ez, fa, kedva. Valóban megtettük a bejáratot. Tényleg? Hú. Jó, hogy professzor itt van és segít. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Aha. Ezt fogom megtanulni az ajtónyitás különleges varázslatát. Na jó. Ja, mi van ebben a toronyban, amit most őszintén a goblokat komolyan egy zárt ajtót tartott kint? Hát ez... To Sambakar's tower. Hello, Professor. Did you say Sambakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Hát, ja. Surmise based on the commotion I heard that you did not have an easy time getting to me. Egy healing potionba került és megöltem mindenkit. That Jó, megöltünk. aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. Ja, értem, persze. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Revelio. A reservoir of ancient magic. Olyan a gearslotjaim tele vannak. Ja. Meg kellett volna adni egy...
Level 3-as lock. Jó. Itt átjöttünk a csodálatos kapun. Úgyhogy a goblinok hogy nem bírtak ide bejönni, azt nem tudom. The first trial. Na lássuk mi az első kihívás, amin át kell mennünk, hogy megkapjuk a oda mindent. I've seen this before in Gringotts and the restricted section. Revelio. Impressive. That must have done something. Best have a look around. Letettünk egy hírat, ami játszott a túloldalra. Azt nem tudom, hogyha elméletileg ehhez nem férhet senki más hozzá, csak az, aki az Ancient Magic-et látja. Vagy ugye Renrock is látja az Ancient Magic-et, és emiatt tudja használni, vagy pedig csak így lehoz idáig. Tehát vagy ő is látja és tudja használni, vagy az egész, tehát nem kéne aggódnunk amiatt, hogy mit csinál. Igen, először loot. Te egy boss fight vagy? Eléggé boss fightnak nézek ki, te egy boss fight vagy? More traces of ancient magic. Something must be different. Nem, ő nem egy boss fight, szomorúság. Pedig eléggé frankó nézett ki az a szobor. De ez tudja, hogy fight lesz. Ha nem is boss, akkor valami. Ott van egy ilyen kék izé. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. Expelliarmus. Incendio. Expelliarmus. Glacius. Expelliarmus. Revelio. What have the keepers planned for me? Revelio. Hát azt hittem, hogy le fog szakadni alattunk, de szerencsére nem. A hullámzó lépcső, ez az, ami kéne amúgy. Ennél életveszélyesebb valamit nem találhatnak is sehogy sem. These look familiar. Gyere ide. Mi a... Mi?
azért ugrottunk ilyen hülyén, mert még mindig fogtam a odahúzással. Nekem. Egy kicsit benne bugolva a varázslatunk, nem baj, jó az. Nem akarok megbántani, de kinyílt az a kapu. Ja, mi? Ja, értem. Hogy ezzel át tudunk menni egy másik helyre, viszont ez meg csak itt... Pillanat, nem értek meg. Engedd el. Nem tudok itt most tovább jönni. De. Ja, bazd meg. Ó, te rohadt játék. Ez volt a folytatás, és az volt az izé. Hogy a száradás száradjon rád. Oké. Az volt a folytatás. Nem az volt a folytatás, nem az volt az extra rész. Ez az első trial, Gabriel. Benéztem benne valamit. Hát, csak vagyok. Az ajtó fog kinyílni. Korját légy szíves oda. Nem az nyílt ki. Seems I ought to explore this archway from both sides. What? What? Revelio. Accio. Le vagyunk kovackkal.
Így van. Revelio. Accio. I'll never get used to these floors. De nem csodálkozok, én sem értem, hogy miért így van kitalálva, hogy hullámozzon ez a tetves padló. Revelio. Okay. Komolyan mondom, az egész egy combat challenge. Rengeteg mindent fogsz tanulni ilyet tőlünk. Biztos. Széttanultam magamat, főnök. Mit kell itt csináljak? Ja, hogy ott is van egy izé. Revelio. Accio. Amúgy bírom, hogy azt mondta, hogy rengeteg mindent fogunk tanulni, és eddig valamit tanultam, hogyan kell agyongyakni enemiket. Meg boss, még több kombat lesz, mert most még 2 healing point is hozzám akartál vágni? Még harcibb harc lesz. Harci harc. Nem. Még több healing potion. Boss arena. Szuper. Hello! Ott van egy ilyen. Ilyen. Ilyen.
Tong. Oda. Ide, oda. Elfront. Nem ezt akartam benyomni, mindegy. Ja. Mi van, ha mindent lerombolunk? Á, csak a fele törik le. Ja. Hello! Te vagy Bobby? Á, te vagy Bobby. Értem. Tehát, hogy ezt nem lehet dodge-olni. Áú. Az Expelliarmus nem szedi szét eléggé. Á, mi a pöcsön volt ez?
azt hinné, hogy egy ekkora francia van. What a relief. Hát igen. Igen. Most fogjuk megtanulni a titkot. A titok az, hogy ha elég sokáig püfölsz egy óriási gólemet, odaveri magát. Cső. Na ez boss fight lesz. Another pensive. Megkaptuk a varázskesztyűt. Na jó, lássuk, mi van az emlékben. És belesír nekünk. Okés. Vajon az, akinek tanítottak, aki hatalmat akart a falu megmentése után, ő vajon gonosz lesz-e? Ez az igazából érdekel. Mit tettem el? Mi volt az? Itt van a Choice, igen. Nice. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. Szuperek ezek az oszlopok. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. Egy családnak elvesztését mikor tudod igazából kiemelni, főleg, hogy hagy gyereked? He needs peace. What if I could help him, Professor? You've done so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. Elméletileg a varázsok nem istenek. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. De miért nem beszélsz vele? Miért nem szánsz időt rá? Érted? Nem az... Ez a furcsa, hogy egy csomó karakter a Harry Potterben úgy gondolkozik, és ebben a varázsban úgy gondolkozik, hogy ez a... Az minden jó lesz. Something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit. Mégsem csinált hülyeséget akkor. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. Szörnyetek fölébredt. Very well. Simogatást kér. Szörnyeteg. Nem szabad simogatást kérni. Oké, ez ő nyilja ki őket? Another memory. Now to find a way out of here. Gondolom, kisétálok. Igen. More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. Elpróbálta föléleszteni az apját? Nem tudom, mit akar csinálni. És az apja halott ekkorra, hogy azt mondja, hogy tudta a mágiát használni, hogy megmentse? What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial.
You must take care to keep them safe. You'll need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Le kell tenni, és a legnagyobb, nem tudom én, valami megjelenik. Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. I shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the pensive. Before the witch from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Serona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go... Hogyne? Mi van főni? Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Aha, most kiteleportáltam éppen? Vagy most mi történik? Most ősz lett? Oké. Szóval nyárból őszbe mentünk. Kicsit érdekes volt ez a váltás, de most már itt vagyok. Hát, hogy mi történik itt, ja, hogy visszaesítettem a szobámba közben. Oké. Cool. I should ask Serona at the Three Broomsticks. Spectacular news! The broom upgrade's ready. Stop by the shop when you can. I hope you will come and see me about a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. Revelio. Jó. Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. Oh, get. Mindenki szólja ránk kilószámra a melókat. Jó, szóval az első quest, bocsánat, a questek. Én nyomtam rá. Nem ezt akartam csinálni. Quest. Azt mondja, mit kaptunk akkor? Beast Class, Caretaker of Lunar, Picto, akárkicsoda. Oké, szóval Collect, Rollbogi, Acquire All. Na jó, szerintem eltelt 15 perc, szóval az összes növényünk megvan. Ahhoz fölmegyünk először, vagyis igen, fölmegyünk először a toronyba. A torony után összedjük a növényeket, a növényekkel elmegyünk, megölünk egy trollt, a trolltokonnyal visszajövünk, megkapjuk a két új spellünket a két professzortól, és elmegyünk a Beast Classra. Ez fog történni, ez a folyamat ábra a fejemben, ami megpróbálunk az iskolában előrébb haladni a tantárgyainkkal. Amúgy imádom a professzorokat, tehát ez a
Milyen feladatot adjunk a diáknak? Szerintem az lenne jó, ha trollokat kéne vadászni a sötét erdőben. Ez az! Ebben biztos, hogy belehalhat. Yes. Ja, bocsánat, azonosítjuk be az utakat. Bárra kezdjünk, az jobb. Minden mások rosszabb. Kezdjük, felveszem. Igen, nagyon jó, köszönöm. Nem akarom a tét. Jumping cabbage-ek. Ez nem akarok főzni, kollektálni szeretnék. Jó, leszettünk mindent. Fuck yeah. Most már van chomping cabbage-ünk, köpködő izénk, meg mindenünk. Szóval elmehetünk troll taknyot gyűjteni. Szerencsére a troll elég nagy ahhoz, hogy mindegyik növényt tudjuk rajta használni, hogy odaverné magát, amúgy a legtöbb ellenfél a pályán. Szóval, igen. Igen, velük fogunk beszélgetni a trollokkal. Azt mondja, World Map kell nekünk, és azt hiszem... melyik folyó részen vannak a trollok? Itt? Azt hiszem talán. Valahol van két troll a vízben. Egy ilyen mederben, egy ilyen csermely mellett, egy patak mellett. Nem emlékszem már, hogy hol. El kell akarni rájönni. Nem itt. Már ebben a irányba. Vackot varázslók, lent az nem érdekel. Nem, azok sem azok. Hol a franc vannak? Szerencsére a fágok semmit nem jelentenek nekünk. Beasts were made to be skinned and eaten. Az arrafelé egy béka lesz, szinte biztos. Kis békák itt. Nem, ezek varázslók. Amikor nem kerestem őket, akkor mindig megtaláltam ilyen trollokat. Amikor megkeresem őket, fingom is, hogy hol vannak. Emlékszem, hogy vízben kéne lenniük. Survival, Giant. Kövessük ezt a folyót, hát ha. Hát ha ez a nyerő. Egészen jónak néz ki. Így van. Hetünk.
Oké, meg vagyunk. Baromsággal. Slice-olni akarod. Oké, azt mondja, akkor... Azt... ott van a slice, és szépen egy jelentettet. Kapd el, edd meg. Így, volna trolltakony is. Elméletileg ezzel befejeztünk még egy questet, vagy nem? Quest. És azt mondja, mind a kettő megvan. Szuper. Oké, akkor mehetünk is vissza. Jól emlékeztem, hogy vannak valahol trollok vízben. Csak nem emlékeztem, hogy hol a vízben. Divination class. Itt is. Jó. Ja, mert föl kell mászni a Divination class-ot. Lássuk, mi lesz a professzornak a mondani valója. Nem tudom, hogy ez órát is kell egy órát is le fogunk nyomni. Itt megy megint a kis zene. Az egyik diák, mintha a falban lett volna. Azt hiszem, hogy egészséges. Bárki tudja jönni abban az iskolában. Imádom amúgy, hogy konkrétan a Divination az egyetlen egy óra, ami akkora bullshitnek érződik az egész világban. Az ilyen főzetek, meg a különböző növények, azok is össze-vissza marhaságok. De ez az a... Ülj le! Mit látsz? És így kapod a nem tudom mit. Érdekel, hogyha az én jövőmben néz be, ott mit lát. Mit látsz az alján? Te a füvet. Tetszik, hogy mindenkinek ilyen normális találja van, én meg abban a, nem tudom én, Red Rebelben ott hátul őrjöngök. Oké. Te jól vagy? Hát mindegy, jól van. Szerintem neki nincsen semmi gondja. Így van, ha mindent megcsináltam. Although I must admit, I did have something of a premonition that you would follow through. Now, as you have no doubt sharpened your perception by completing my assignment, I am curious. Trollokat kell tölnöm. On the knowledge that one's present and even one's past may reveal traces of what is to come. What do you see in your own future? I can't get rid of this feeling of a coming danger. Nem tudom, a világról törő goblin miatt. If they can at least prepare us, and you are preparing yourself even now. Az biztos. Talk of tomorrow should not divert us from your present success. I shall inform our good deputy headmistress of your exemplary performance. Hallod, az biztos trollokra vadászok az erdőben, ahova nem szabadna bemennem. Nem vagyok biztos benne, hogy ez az, amire te gondolsz. Aha. Csak jó hír. Ez mi? Ez a földhöz baszkódás, nem? Amikor nyomom meg itt a padlóra. Persze. Ott van a... Long. Oké, megvan a Descendo, azaz a padlóba vágom a fejedet spell. Nagyon jó, most megtudjuk a Flipendót. Kitudjuk a Flipendót. Igen. Aki a növényekkel suttogó tanítja nekünk meg a Flipendót. Hú! Meg ezt a Flipendó, utána pedig elmegyünk a varázslatos szörnyek órára, vagy mi annak a neve? Ahol megtanuljuk, hogy vannak griffek. Perhaps a hybrid.
I've finished the activities you assigned me, Professor. Így van. Mindennel kész vagyok. Szeretnék megtanulni elséget pörgetni a levegőben. For the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Ez a professzor el van veszve. Ready to learn flipendo? Hogyne? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Minden nap könyökben van. Értettem, mit csinálunk? Most ahogy néz ez ki. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few parts. Néha használtak a kezeteket. If you'd like to practice a bit more, you're welcome to do so here in the group. Look at that. You're a natural. Még mindig a földhöz nyomkodást szeretjük a legjobban. Jó, meg vagyunk ezzel. Szerintem a következő, amelyet neki kéne mennünk, az a varázslatos szörnyek óra, mert az, amik egyáltalán nem haladtunk sehova. Keeper, Final Keeper. Mi ez? Akár kicsoda, repulzót tanulnánk meg. Mindegy, tanuljuk meg először a Beast Class-t, hogy mi van ott. Legyünk túl azon a részen. Utána megtanulunk egy új spellt. Hol van ez? Kint? Oké. Mondjuk váltó volt, hogy nem az iskolán belül lesznek a szörnyek. Azt hiszem, hogy nem is szörnyek vannak. Nem is emlékszem, hogy ez melyik óra volt. Ez a hipogriffes óra, nem? Amikor Harry meglátja az izéket. A bigyulákat. Azokat a csontváz vackokat. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Egy dodó. Many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Fölemeled, és így berakod egy kajájába, hogy egyél. Assist our new student with the lesson today. Yes, Professor Howin. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howin's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Én is ülök, hogyha egy szörcsomó az orromba nyal. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? Ez is az... Komolyan kell egy külön Beast Feed menüt összeraknom? Nesze, itt van Cuszli. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. Szerintem adta neki kaját. A legtöbb állat szereti a kaját. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, Ez egy... everyone. Mindegy. Now, Egy adag szőr. our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Ezek macskák? Mi a fenék vagytok ti? Azt hittem, hogy egy répa áll ki a fejéből, de szerencsére nem. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent.
Elnézést, én nem vagyok tisztában a rodent fogalmával, de ez egy ilyen kutyabértű macska. That's really not funny. Let's go. Meg fogod azt flippendózni meg őket be a macskákhoz. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Jack. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Segítem, erre kell szépen macskákat simogatok, hagyjál békén. Mik vagytok? Gombócok, és ti mik vagytok? Dodók. Nagyon jó. Nem tudom, a Dodó miért szeret, hogyha meg van fésülve, de szuper. Hello, Mizu Prof. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? Nem nyalták meg az orromat, ami szörnyen szomorúvá tett. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Igen. Provide us with magically imbued Ja, materials igen, ebből a szempontból, ja. for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle. Ó, nyugi, professzionális gyilkos vagyok, már mint diák. As bad as the savages in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer. Mi? Stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Miért nem öljük meg őket, mint ahogy én csináltam? The ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Ó, én kinyertek egy mégis az erdőben. Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Persze, Meanwhile, hogy nem. I also encourage you to study as many beasts as you can on your own. Mindegyiket megtanulmányoztam már. Hey, over here. Come on. Ali Mizu. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I Jó, hallod, kinyírtam volna őket, már mint at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Érted? Még szarul is csinálta. Someone I'd like you to meet in the forest. You've intrigued me. Nagyon remélem, hogy nem egy óriás pókkal fogunk találkozni. Azokat nem szeretem. Most megyünk? Most megyünk. Just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you. I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Amúgy imádom, hogy elmentek a tiltott erdőben, nem mehet be senki, és nagyon veszélyes. Ezért az összes diák oda jár. Mindenki reggeltől esik oda bent lakik. Konkrétan lehetne az átjáró erdőnek is nevezni, ez sokkal egyszerűbb lenne, senki nem akarna bemenni oda. Mau? Mista? Mindjárt ez vacsora? Nyugi, te is megesztel fésülve ma. Ez a tiltott erdő? Ez is egy pocsolya. Jön egy sárkány, BOM! Nem, egy hipokrif. Look at that. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Magas szárny. Introduce yourself to her, but be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Hajolj meg! Le fogja szedni a fejed, hajolj meg!
Még. Nagyon jó, cső. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. Hogyne, nesze. Szétfésülés. Tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Örülök neki, hogy ilyen univerzális kisállattáp van. Tehát, hogy így mindegyik, ez is, az is, mindenki megeszi. Csá? Belépett a griffünk. So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Zseniális volt. You introduced me to her. I suspected you two might get along. Ez egy griff volt. Students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest. Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story. Gondolom az erdőben szoptál és ő megmentett. De nem? Got her to safety and well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area. Tudom, már több százat megöltem. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. Hát, jelen pillanatban, amit a minisztériumról tudunk, azok egy haszontalan barmok. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. Engem akarnak elkapni. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. Imádom a következtéseit a karakterrel. Egyszerűen Sherlock Holmes vagyok. What they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Oké. Szóval befejeztük a Beast Class-t, és igazából ezek után mi maradt még hátra a questjeinkből, amik fő questek. Én a Tribum, Six és tartok. Itt kapcsolatol a homórát. Jó. No, viszont ennyi lesz már a játék, srácok. Szerintem fogom abbaadni a Hogwartsot. Az, hogy folytatjuk, az majd még kiderül. Jó lenne befejezni a gémet valamikor. Hogy van itt a mentés a settingen belül, azt hiszem. Szóval ennyi lesz már a Hogwarts. Ugye befejezzük az Atomic Heartot, és nem tudom még, hogy holnap mi lesz streamben. Viszont az biztos, hogy szombaton ugye Balatrauma lesz. Tucuval, Gigével, Kontival, és valószínűleg Jojoval, Göttel és Szotyival fogunk alámerülni a mélybe. Ezen kívül, hogy a héten mi lesz, azt nem tudom. Megpróbálok ezt egy GTF-ot, mert jönni fog egy új rundown, és a régebbiek és haladni kéne, volt egy csomó pénzt tudunk befejezni. Viszont Bandinak most egyetem van, szóval az még kiderül, hogy összejön-e. Emellett pedig ugye kijött a Forest második résznek, ugye a Sons of the Forest. Mindegy, szóval a Forest 2 kijött. Meglátom még, hogy ezt tudok hozni rá egy csapatot, és ha igen, akkor mikorra, hogyha összejön a tím, akkor lehet, hogy a héten ránézünk. Hallottam olyan jó dolgokat, és rosszat is, ugye az, hogy még nincs benne túl sok content, és ami engem kicsit zavar, még mind csak Early Access-ben jelent meg, és nem teljes release van, ami egy kicsit ilyen, lehetett volna ennél jobb is. Enneben köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm szépen a mai követéseket, a mai csíreket, a mai riszabokat, mindenki érezte magát, és találkozunk holnap, akivel pedig nem van a további kereset kívánok, és összetek srácok. Szevasztok!